Ja. Na. Mint frak, ugyanolyan volt. Azt adott egy pofont meg. Jó, csak ne legyél hangosabb. Hey. De nem a kicsi ugat, annyi. Hát figyelj, a horkolásához már hozzászoktam. Na, az is tanulás. Na, jó vagytok már? Be lehet fejezni. Ja. Videót nem tudsz csinálni? Azt csinálom. Jó van. Ez mi volt? Jó. Oda csíkod a pofáját. Gyere ide, apim!